Üdv újra itt mindenkinek, folytatjuk tovább a Baldurs Gate-et. És akkor Astarion-t magunkhoz veszünk. És helyet. Meg Astarion, ezen a térképen van a két testvéri. Have a manner of irresistible desperation about you. Két testvére itt van ezen a térképen. I like it. Tudom. Igen, ott szembelévő épületben fenn az emeleten. Kidegújra megöli őket. Perhaps if you lost a follower or two, I prefer to travel in smaller groups. It's more intimate. Excellent. Now that that's settled, lead on. Meghallgassam, Will mit akar? Van rá egy fölkiáltója. Hát az apját ki akarja szabadítani. Ja, még azért, még azon panaszkodik, hogy Baldurs Gate-ben nem engedik be az embereket, és akkor régen mindenkit beengedtek, mindenkinek adtak menedéket. Most nagy beszélgetéseid lesznek, elmegyünk aludni. Hát tudom. As long as Gortash is in charge, they'll be left shivering at the gates. Gortash van uralma, mindenkit kintálnak majd az ajtón kívülre. Create an army and order it to march on the city. Létrehoztak ugye egy árcseréget, hogy oda menjen az izének, második lépés, bezárja a kapukat, és harmadjára ő lesz a nagy megmentő, és majd mindenki megtapsolja. And when his army breaks through, Baldurs Gate-et nem biztonságosá tette, hanem egy börtönné változtatta. To make this city a safe haven, we'll need to bathe Gortash and his allies in their own blood. Meg kell ölni Gortast. Na jó van. Cookie. És akkor mehetünk felfele. Remélem, hogy Astarion triggerelődik most már ezért. Bánom, hogy... Ez az ajtó. De így szoktam úgy ellopni, itt ha balra bemegyünk. Igen. Itt el lehet lopni a... egy belépőt. Igen. De jobb oldalt meg egy alakváltó itt van ráadásul. De jobbra meg egy alakváltó van, azért csalja. Az egy alakváltó? Igen. És mi lesz velük? Meg szoktam ölni. Meg szoktad ölni? Azt hiszem, az is valami lesz, hogy nyomozni kell valaki után. Igen? Kettő Ó. Úgy. Várj, akkor sem maga level upot Astarion-nal gyorsan. A harcolni akarsz? Szerintem csak egy lépés és úgyse semmit sem változtatni. Nem. Van egy feed. Valkasztel benyomjon neki is, azt mindenkinek dob valamit? Shocking Raspot tud nyomni. Ja. Vagy sharpshooter. De szerintem... Vagy mi? Ranger? Nem Ranger, hanem Rogue. Vagy a Lucky-t. Kis jó. Leather armor. Jara, ököljara. Ja, rakváltó. Ez csarra. Ja, friss, csarra. Melyik az a lakváltó? A Jara. A Jara.
Aztán le van kapcsolni, hogy mesztelenség legyen a játékban, akkor pucéron lennének. Szerintem nem. Sose láttam őket rohanészni. Na jó, nyomtam mentést. Akkor lőjem Jarát? Őt kell lőni? Ne lőjj, először beszélj vele. Beszéljek vele? Az izé van, ne a Jarával, hanem a másik. Ja, itt van, beindult egyből. Megláttak. Az őt lőni. Nagyon nem kell bele. Add majd egy jóba. You are the aurora stretched across the north sky. You are the golden dunes swept across the Kalim. You are the fruit of the forbidden palm. Soft on my skin, sweet on my tongue. You are my sin. Hát azt az orkrikát azt nyugodtan kivehették volna. Your parasite stirs, and you gaze at the nymph through the flaming fist's hungry eyes. Your muscles shiver with her longing. Your skin burns with her heat. What's wrong, Jara? Mindflayer lesz, már nem tudom. Wait, I know you. Hűha, az igen. Másodikat nyomjuk. Looks fun, why don't join? Nem csatlakozhatok én is. I don't understand. Nem értem, mi történik. Mi van? Your face. The absolute has shown me. Jara, what's going on? Who's this woman? Oh, mindflayer változik. Átalakítja az izét. Change has come. Pustules boiling beneath your skin, your bones twisting, your flesh rupturing. And látjuk, amit ő érez amúgy. Silence. What's happening? Szimplán lazán átváltozott mindflayer-ré. Parancsra. Miért kómázunk? Mi történt? Ez nem sokat ért. Van el rohadt rubi gyűrű. Oda most beszéljek vele. I'd heard tales of mindflayers, talons sharp as daggers and tentacles yet more fearsome. But no tale did justice to its ethereal beauty. Beauty? It floats like a butterfly. Its blood shimmers like silver. Pillangó. Oké. Szóval ez a tó megölt volna, és te csodálod a szépségét. How could I help it? I don't regret its death. Nem bánja a halálát. But I marvel that such a work of art could ever live. És csodálja, hogy egy ilyen... Your breath quickens and your heart skips a beat. Mi van? Miért megigéz, bazd meg? Failed insight, ja. Nem tudom, mi volt. Második a legjobb amúgy. Olyan zavaros vagy, mint egy mindflayer, vagy annyira felkavaró. Ja. Szóval mit kellett volna most felismerni? Nem tudom, azt szerintem... Kíz valamivel? Azt figyelte volna be azt, hogy adott buff nekünk. Na, akkor mindegy. Örülünk, hogy biztonságban van. My thanks are as bountiful as your courage.
Take these. Nem, így is ad. May you have some comfort in bitter times. Be well. Be beautiful. Legyünk jók és gyönyörűek. Adott egy Superior Elixir of Arcane Cultivation. Skill pontot lehet visszaállítani, jól emlékszem. Ott is van valami narancssárga. Runkúj. Kulcsunk van minden szobához. Ez a másik szoba? Loudly in the library at all times. Elminster? Jó, Elminster! Na, bazdmeg, jól meg Gél kellett volna. Igen. Hm? Igen. Küldje meg Raphael. Raphael meg Voss. Szóval mondja, hogy mi az ára. Hallgass meg, gonosz. Mindent megadok, amit akarsz. De csak egy dolog van, amit ő szeretne, és az neki nincs meg. És soha nem is fogja megszerezni. What deal would he make with this devil? You must help me, Raphael. For the sake of my people. Legalább segítsen az emberei életét, a népéért. Szerintem csöndben legyen, mert mi is ugyanazt akarjuk, mint ő. És fele ellentétben nekünk van valami, nálunk van valami, amit felajánlhatunk cserébe. The devil holds the key to freeing the Gith people. Right here, right now. És akkor nála van a cucc, amivel ugye felszabadították a kis népet. És bármilyen dolgot ajánl, hallgassuk meg. És miután beszéltünk vele, menjünk le és beszéljünk vele is. I'm glad you came. És itt örül nekünk, hogy ide értünk. Not yet, but to the final reckoning. Nem az ő ajtajához, de a végső felismeréshez. Aj, már megint. Mi? Semmi nem történt. Elcsendesedett a idő. Jaj, tudom, kizárja a izét. For the first time since the nautoloid óta most először tiszta az agyunk. Unsettling. Ez kicsit furcsa. És elhallgattatta a mindflayer-t, ami a fejünkben van. Szóval ez is még egy party trükk, mutass valami igazi. That was no party trick. Somebody's missing. Valaki hiányzik, nem tudom mondani? Illithid you keep in your pocket. Az illithid, akit a zsebünkbe tartunk, már nem hallhat minket. Én azt mondtam, hogy jobban bízok benne, mint benned. Szóval, hát okos, de amikor mesternek találkoztunk, azt ígérted, hogy megnyújtítasz, és ez nem gyógyít. Azt is ígérte, hogy legyünk türelemmel. És most itt az ide, hogy végre egy-egyben elmondja, mi van. Ő sem volt benne biztos, hogy eljutunk idáig. Ugye azért fogadott a csajja az 5 szópointba. A road that leads directly to a confrontation with the Elder Brain. At best, és hogy itt lesz, hogy a direkt konfrontáció az Elder Brain-nel. At worst, it will assimilate you, and you won't vagy have enough megölünk free will mindenkit a left to városban, even vagy wish. ő öl meg minket. You have the key to destroying it in the palm of your hand, though. Azt mondja, a megoldás viszont itt van a kezünkben. Aj, melyik volt a helyes? Orpheus. Very perceptive. Igen.
Yes. Jól látjuk, igen. Can give you the means. Ide nekünk tudja adni az eszközöket, amivel szabaddá Speak, tehetjük. devil. We're listening. És Léza egyben mondja, hogy mondja. Hát, go on. The Orphic Hammer. An artifact capable of shattering the chains that hold Prince Orpheus is held securely egyetlen dolog, ami szét in tudná my törni house azt a láncot, ami Orpheus fogva tartja. És az nála van, a House of Hope-ba. Ez nagyon igen, amúgy az vicces. Tehát, nagyon furcsa, hogy pont az van nála mindig, ami nekünk kell. Isn't it just? And it's even more convenient that you can give me jobb az, exactly hogy neki meg what az, I want nálunk meg in az return. van, ami neki kell cserébe. Not bargaining with you. Mondjad, mit akarsz. I want the crown that Azt a dominates koronát the akarja, Elder ami Brain. irányítja az And Elder you, Brain-t. Lae'zel of Kalir, want to free the És forgotten Léza meg ugye prince, ki akarja do you not? szabadítani a I want herceget. nothing more. Then it is settled, is it Akkor ezzel not? is van A rendezve. crown for a hammer. Korona egy Bargain of a kalapácsért. lifetime, Lae'zel of Kalir. De miért Lézelnek mondja? Hát... Azt mondja, csábító ajánlat, de mondja meg, hogy miért is kell neki ennyire ez I a have korona? craved it ever since the arch-wizard Ugye Carsus azóta meg long akarja szerezni, mióta centuries Carsus ago, létrehozta. and brought doom to the Évszázadokkal empire of ezelőtt. Netheril. That was the great age of humanity. And Netheril's flying Az volt a sky nagy cities emberek were nagy the apex széje of uralkodásra, civilization. amikor I Netheril was there the day it all fell épületek apart. lebegtek a égben. Entire cities plummeted from the sky. Városok Angels hullottak le az égbe, amikor minden szétesett. The screams, oh the screams, hundreds of thousands of people watching in horror as the ground came up to meet them. Feljött a föld és találkozott velük. It was not a happy meeting, and Carsus was találkozás volt az. responsible. Not driven by malice, but Carsus by volt a ambition. oka az He egésznek. forged a crown imbued with all the powers of magic. Csinált A egy crown koronát, that would ami- make any who wore it a god. Men cannot Ami minden contain so időzét much vágját power. irányít tudott. The crown És az destroyed istenek its creator, hordhatták, and his emberek nem empire tudtak elviselni fell ekkora with erőt. him. Carsus's És folly, a the korona bards and megsemmisítette scholars Carsust, call it. I a call it alkotóját. hope. The hope of creating a better world and the perils of Ő jobb világot akart unchecked. teremteni, de helyett That the folly of elpusztította a mortals could be the aktuális világot. triumph of devils, and that I could use that crown És to hogy unite the használná nine ezt a under one koronát arra, archdevil hogy supreme. egyesítse a 9 poklot, mi is ő lenne a vezetője. Mint Archdevil Supreme. Hát igen, ez a... az es. Nem, mi a többi? Mindig azt mondom, nem olvasom a többit. Miért nem szerezte meg akkor is ott a koronát? The Nem megszerezte archdevil valaki előtte. Mephistopheles snatched up the crown and Mephistopheles squirreled it away in előtte one of his lopta el, pockets. és elzárt az He's egyik not more than a frigid szívbe. archivist. So much power and potential kept Annyi elmérő inert. van benne, és He ő made a miracle elrejtette, into a és egy múzeumi museum darabbá piece. tette I lényegében. raged, but only for a decade or so. Nagyon mérges Then volt egy I pár waited, évtizedig. ever watching for more than 1,000 years. For a Utána várt mistake, több mint a 1000 mishap, évig, hogy a valaki, misadventure. And valami these történjen. chosen
who have caused you so much trouble accidentally És ezek a did me a kiválasztottak, ki favor. igaz lelkek, ugye megcsinálták azt, amire annyira várt, hogy ellopták a koronát. Ez amúgy vicces az a szöveg. Biztos részé mérges lett azért, hogy a szimpla halandók megcsinálták azt, amit ő nem tudta, és el tudták lopni a koronát. Yes, it does. Mondja, Especially when I see what a bloody mess they've made of their whole scheme. Főleg, hogy They mennyire must have elkezdték az raided egész Mephistopheles' helyzetet. vault. Impressive. Kiszposztották ugye Mephistopheles But they'll be dead kincses soon. kamráját. If you don't kill them, the elder brain will. Ha nem It én doesn't ülöm have meg őket, feelings akkor in majd the a way Boriszi you'd Elder Brain understand fogja. them. But it seems rather angry. It is inevitable. When you destroy the brain, and you will because you must, the crown will be yours. Elpusztítjuk az agyat, mert úgyis elfolyjuk, akkor a korona az enyém lesz. You give the crown to És me. ha a pillanat eljön, In akkor neki kéne adnunk exchange, a koronát. I give you the hammer. Cserébe ő ideadja a kalapácsot A simple most. transaction, it seems, but it's more than that. Ez elég He's offering you an egyszerűnek tűnik, alternative to the mind flayer in your head. de Take Raphael's azért nem deal olyan and you sima could ügy free ez. Orpheus. With Orpheus free, you would Azt have ki no tudja need to szabadítani rely on Orpheus, the de helyébe, But there's no guarantee that Orpheus would be on your side. és And ez if you sem take biztos the deal, Orpheus you'll egyáltalán have to mellénk fulfill áll, You'll de have to akkor is deliver oda the kell crown adjuk of neki a Crassus to koronát. the devil himself. He claims his ambition is to unite the hells, És ő but egyesíti can't a be trusted poklokat, to stop there. és ki fog biztosítani arról, hogy ő ott megáll, és nem pusztít el We should do as mindent. the devil asks. The prince of the comet must rise again. És Rész egyben mondja, hogy csináljuk meg, de nem. Szóval hamarabb megsemmisíteném a koronát, mint hogy rossz kezeibe kerüljön. És meg tudnák egyáltalán semmisíteni? Ne terél koronát. Hát, no deal. Gondolom. Többi az hülyeség. Én magam nem akarom irányítani, vagyis nem akarom ennyire előre eldönteni. Tudom, ez mennyit befolyásol, nem befolyásol, hogy itt benyomom, hogy majd én irányítom a koronát. Azt nyomod, melyiket akarod. Hát akkor az utolsó. No deal! I won't stop you. Aztán nem állít meg But minket, time is de az running idő out. lassan So elfogyik, don't stay away for long. hogy nem If maradjak you see távol túl reason, sokáig. I'll be here, waiting. Aztán Right up to meggondolom the magam, moment itt fog the várni. world ends. Egészen addig a pillanatig, amíg a világnak vége nem lesz. Lézel persze ne fog, hogy nem fog örülni. Means to loosing the prince of the comet was within our grasp. Így már megszerezhettük volna a cuccot, amivel fel lehetett szabadítani a herceget, de mégis visszautasítottam. Ja igen, tehát hogy nem kell megadnunk az alkut, tudjuk, hogy hol van a kalapács, és megszerezhetjük mi is. I wanted to follow the open valley, the easy way De out. ő könnyű utat You akarta chose the választani, én brown meg a path. nehezebbet I'm választom. annoyed by it. És ahol nem csinál And semmit az éve I Astarionnal. admire you for it. We must speak with Ja, Voss. És hogy sajnálom. megbecsüli, Find our way to tetszik Raphael's neki house ez, of hogy hope. a nehezebb utat We'll take the választunk. Orphic hammer and use it to Hát smash the mit jön true ki? heir's Harcos bonds. izéból Az való. a Yisk keményebb Githkar lesz. Tafki Crashet. The Githyanki will be free. Összetörjük, akkor Githyankig szavatok lenne. Semmi nem csinálta, de ha már itt van, akkor nem megyünk át a izékhez. A vámpírokhoz. De bemehetünk Inének a szobájába is. Varázslónak a szobájába is. Csak nem tudom, hogy feltétlenül kell a gél hozzá, vagy Nem tudom, hogy kell hozzá gél, vagy nem, de ha nincs gél, akkor nincs úgy se ott. Azt mondja, valami blokkolta, és nem hallotta a gondolatainkat, mondja a császár. Ki kell dobnod. Hm? Tévezd meg. Tévesszem meg. Aha.
Ja, mondjuk, hogy aggódtunk, ő is aggódott. Ja, furcsa, hogy valami így közénk tud állni. Főleg, hogy ilyen közel vagyunk az Elder Brainhez. Tudjuk, hogy mi lehetett. Deception vagy performance? Deception jobb. Arra többet kapunk. De nincs itt 25-öt kell dobni. Ez nem biztos, hogy sikerül. Minimum 19-et kell dobni. 19. Pont meg lett. Így hogy. De akkor rosszabb a helyzet, mint gondolta. Ha meg gyorsan gondoltam, akkor tudja, hogy mit akarunk csinálni, és hogy fel fog készülni, hogy megállítson. Fel tud húzza a védelmünket. Nehogy elveszítsük az előnyünket, miért megtalál. Hát akkor próbáljunk meg bemenni most így. Akkor ugorjunk, hát akkor ugorjunk be Gélért, hogy beszéljünk. Ugorjunk be Gélért. Ja. Hát már jöttünk, ne jöjjünk azért még egyszer vissza ide. Hát most ez egy ilyen párbeszédes. Itt most sok párbeszédes rész lett. Hát amúgy is. Az összes küldidesz. Nem is mentünk még aludni, még alvásnál, de ez a kutya is már made a good decision refusing that devil's contract. We'll speak more on this later, but suffice it to say for now, that crown is vital to our purpose here. Join me. Would that I could, but you're on back in the. Neki is van level upja, de most nem. It's certainly good to be back at camp. How I've missed the smells. Indeed, and I'm sure Dringo would do it. Ja, az mi mindig az én passzál a kutya amúgy, hogy másik két kutyát megmentettük, meg elzavartuk azt a hülye nőt. Na, beszélünk Gélvel. Valamelyik Gélvel beszélünk. I'm supposed to sacrifice myself to stop the absolute. Ja, hogy kész volt feláldozni magát. And I'm glad that I didn't, given what has come to light. Mi az, hogy give him a chance? Én sem vágom most. Szóval azok után még kiterültek, örülnek, hogy nem. Indeed. Under other circumstances, I might have been subdued or ashamed, but after what we saw, I must admit, ezek után már amiket láttunk, szét izgatott. The elder brain, but more importantly, the crown that it wore. Ugye az elder brain meg a korona, ő is korona miatt izgatott. Sense it. Netherese magic. So pure, so complete. I doubted what I was feeling at first. Most Netherese artifacts contain only the faintest amount of their former power, the ghost of an echo of a memory. That crown was different. I can't fathom how such a wonder survived. Surely everything of its ilk was destroyed along with Netheril itself, but no matter. It exists. I must learn more of it. Meg kell tudnia róla többet. Mit javasol? To learn more about what we saw. An artifact as powerful as that crown must have been documented somewhere. As luck would have it, we'll soon find ourselves near one of the finest book collections this side of Candlekeep. Sorcerer's Sundries. Megtudhatunk többet, és elmegyünk a Sorcerer's Sundries-ba, ami egy ilyen könyves bolt, meg varázslóhely. Az is egy jó hely. Ja, ott lesz az izé, a questje is. Igen, Night Song-nak. Majd egy varázslat meg kell szerezni a Night Songot. Aha. Miért ott lenne az első helyen, ahol néznénk? Nem csak egy sima kereskedő állomás.
évszázadok óta varázslók ide gyűjtenek mindent. És hogy könyvek vannak, azok páratlanak. I'm certain they'll have one or two stashed away. You'll have to forgive my eagerness, but if my suspicions prove to hold water, this could be the answer to all our problems. És hogyha... Azt mondja, mindig van felkiáltója, nem? Komolyan! Ez a sok felbeszéd. The devil himself is pursuing the crown. As for whether it's truly the crown Carsus forged, well, I think it's safe to assume we shouldn't take anything Raphael utters at face value. És ugye mondja is, hogy nem kéne bízni bármit is ajánl. Before anyone else does. Na, most nincs. Jó, akkor most már kinyithatjuk az ajtót, mert nem van a kulcs. Ezt így csinálj meg? Semmi nem történt. De valami könyvet találsz majd. Ott a Fion's Én nem Journey. tudom, hogy itt van. Kezd rosszabb lenni. Szóval mások is vannak a szobházban, akik tudják. Láttam, hogy néznek rám. Félnek tőle, és nem tudom, nem okolom őket emiatt, én is félek. Dokkolnál. Okay, so the change books. Semmi extra. Pedig nevesített szoba, úgyhogy valami kapcsolódik ehhez a szobához. Vagy fog kapcsolódni. Nem. Én találkoztam vele Először biztos, hogy nem itt találkoztál vele, mert ő nem, igen, ott az én miatt Shadow Curse-lendre bementünk, még ott találkoztam vele. Na hát akkor visszamehetsz ér. Astarion-ért, és akkor mehetünk az éhoz, a vámpírokhoz. A license pumpert, semmi extra nincsen. Szinte a sztori könyvek. Akkor valami biztos, hogy triggereli ezt a helyiséget, mert neves szoba. Useful as the hammer would have been, I'm relieved we're not in the devil's debt. Once his kind has you under their thumb, they will never let you go. És számítol ahova valamit majd? Hát annyit fog számolni, hogy nem fog eltűnni. Már most fogja megkérni, hogy a távolodba. Ha sokat időzöl, akkor nem. Jenna, megírja, hogy ő fog főzni ránk ezen túl. Hi. It's me, Jenna. You remember me, right? I met you before, and, my mum hasn't come back yet. She might come later. Anyukája? I don't think she's coming. Could we maybe stay here? Absolutely not. We've hit our quota for mangy strays. Azt mondja, már megvan a kvóta azért a szökött, vagy mi az mászkáló emberekre. Na persze, hogy maradhatsz. Van tűz meg minden, azt meg tudsz főzni. Bármi, amit akarunk, megfőz. Na. Valami kis happy end is legyen már a játékban. Nem.
Hogy lehet, hogy le kell menni rendesen? De még boss is ott lesz. Itt indult lefelé. De nekem hol van a karakterem? Te látod a karakterem? Nem maradtál csak ott. Megint nem látni a karakter. Még nem látod? Ja, nem látni a karakter. Hát ez kurva jó. Táborozás, kimész táborba, bemész, az meg... Várjál, kilépek meg vissza. Jó? Hát jó, nem megyek, beszélek hosszal. Egy kis van. Még nem kezdek el beszélni vele, mert nem tudsz csatlakozni megint. Most írok, hogy elmentél. Put it on especially for you. Don't take it off later. I want to give it a good rumble. Friends. Yeah. Yep. Another player is joined. Ma is látom. Most látod magad. Voss, friend to the comet. Lae'zel of Kalir, warrior of warriors. Tell me you took the devil's deal. Tell me you will free Gith's heir. Hogy elfogadtuk az ajánlatát. Negyedik. Nem fogadtuk el, de talán más módot, hogy kiszabadítsuk Orpheust. I did not come this far for you to turn your back on the first mother's son. Gith gods have him crashed. You put your trust in me, Voss. I plan to honor it. Yes, and it seems I have no choice but to trust. There is but one prism, and you are its key. Find a way to retrieve the hammer and free Orpheus from the prism. I will assemble his remaining honor guard and plan our next actions. Together, we will yet free the true heir of Gith's blessed empire. He will free us from Vlaakith and lead our Kithraki against the Geth. I will wait in the underground. Seek me when you have the hammer in hand. És találkozunk a csatornában, amikor nálunk van a kalapács. Ja, amúgy Orpheus nem fog minket megtámadni. The Prince of the Comet aches for Githyanki liberation more than he abhors Gate. Ja, jobban érdekel, hogy felszabadítsa a Githyankikat, mint hogy he might gnash his teeth and slander your name, but he will see reason. I promise you. Ígéri, hogy megfogja. Tehát meg lehet győzni logikával. A devil of Raphael's stature does not simply make camp on the shores of the Styx. He will have made a sanctuary for himself, a lavish one too, one that caters to his many vices. The House of Hope. We must find a way in. The House of Hope, you say? I couldn't ask for a name more fitting. Every house has an entrance istic, even those in the hells. You must find it. És meg kell, hogy találjuk. You are wasting your time and mine. Pazaroljuk az időt. Fő célunk az Elder Brain. És oda fókuszáljunk. Na jó van. Nagyon szeretné átvenni a hatalmat ez a kis faszkalap. Na ilyenkor igen, beszólít, hogy beszéljünk vele is, azt mondja. Come here, I'm not going to start an argument. Ő nem fog vitatkozni. I just want to know why you turned the boss down. Kíváncsi, hogy miért utasítottuk el. Azt mondod, hogy már elutasítottuk. Asztalon meg beállt a pult mögé közben. Nálam mellette áll. Szerintem tök mindegy, miért a féksüsző az enyém.
Azt mondta neked, hogy próbálj meg győzni. Cheeky. We might be in a brothel, but I'm not that kind of gal. Lehet, hogy pódiházban ülő nem az a fajta nő. The boss might be a devil, but he'll treat you more honestly than anyone else in the city. Lehet, hogy nem jó, hogy ő gonosz, attól még ő az egyetlen, aki meg fel fog bánni velem. És te mit is csinálsz neki? But right now, I have one job. Sokat, de most egyetlen egy munkája van, ránk vigyáz. Mortal to mortal. Most beszélünk miután halandóval. Könyörök, hogy írjuk alá a szerződést. Hogyha az agyik nyer, akkor ugye mindenki meghal. És Raphael meg tudja állítani, és akarja is, és tudja, hogy hogyan. De akkor miért nem állítja meg? Ha tudja, hogy hogyan, meg megvan neki minden, és mi is állítja meg. Ki neki hozzá a korona. Ja, akkor miért követel dolgokat, ahelyett, hogy csak simán segítene? Hát meg gonosz, ez van a természetében. Aha. Nem hiszem, hogy a gonosz törődne a világ sorsával. I won't pretend he's an altruist, but he's looked at the balance sheet. No world, no soul. Hát nem ilyen and it's hard to get leverage on an lelkű, de ugye, hogyha nincsenek lelkek, akkor nem essen ki a pokolba se. És üres lesz a pokol, ha mindenki izévé változik. Így az, mindflayer-ré. Hát ja, nem győz meg úgysem minket. Magunk módján vagyunk. Oké, de akkor sem tudjuk túlélni a harcot. Ő a helyünkben meggondolná. Nem megyünk be ide először? Menjünk be össze. De lehet, hogy nem kell menni. Hajacsin, de miért tudom, hogy fentről nyitja ki az ajtót. Érdekes. De bent kell felmenni, nem kint. Griska. Word to the wise. Give that ill-mated temple a wide berth. Rude buggers. Certainly not bringing my Does that excuse being rude? Excluding folk? Come off it. They wouldn't let me in. Spouted some tripe about my soul and absolutist murderers. I only wanted to sit down a minute. Let me show you. Kereskedni akartál vele? Megnézzük, mit mondnak már. Ó, ez van nekem. Sir, good, sir. Give me 3 days and... Oh, apologies. Azt mondjuk neki 3 napot, és azt mondja, azt hitte, valaki más vagyunk. So on. Jaj, mert piros ruhás. The landlord, Sir Frago Antuna. A most generous soul, I assure you. Hát, de most ő... How dare you accusing an upstanding citizen like me of being a dwarf? I'm a halfling, you oaf! Megsértődött a csávó, mert azt mondta rá, hogy törpe, és közben ő halfling. Jó. Bloomin' hell, you look famished. I've got some victuals that'll warm you right up. Have a skeg at these. Kaját lehet venni. Kigyűrűért és egy játszintén mit az? Még egy fél disznót is.
Na most mehetünk fel. That should do you. Mit csináltam? I'm sure he has plans. Ledobja azért. Meghalok. Bejöttem a chestlockot és ledobja a Baldurs Gate-et a tárcára. Na itt a két jó madár. We should go. És piros I do szemeikkel. not want to face the master if we're late for his black mass. Soon, sister. Mester I only need one more mark. We have enough for the master. Még egy dolgot kéne csinálniuk. It's not for the master, it's for me. I spent 100 years eating rats and dogs, but soon I'll be able to feast. I want someone there, ready for me. And once the mass is done and our Lord grants us freedom, I can celebrate by drinking them dry. Cazador promised you your freedom, and you believed him. You were never burdened with intelligence, Petras. But your load seems especially light these days. Astarion! It cannot be. Oh, that's no way to welcome back a brother, doll. Didn't you miss me? Why would you come back? You got out. You were free. Kiszabadult és szabad volt. Mit tervez Cazador? Tudják? Of course, that's why he came crawling back. He wants to ascend with the rest of us. He heard about the ritual and the power our master will grant us. So he came back with his tail between his legs, hoping all would be forgiven. You always were an idiot, Petras. Petras tényleg hülye voltál. Kiviszi a fénybe. Why does Cazador need? What is he planning? Please! De tényleg testvérek. Mind a kettő féle, vagy elf és fehér hajú. You heard them. Tell me what I need to know. Mondjad, amit kell. Now! The master is preparing the black mass beneath his palace. There's a defiled chapel. It was hidden there the entire time, hidden from us all. Van egy ilyen rejtett kápolna, mindenki erről el volt eddig rejtve. It will be his triumph. Ez lesz az ő végső győzelme. És felemelkedett vámpír lesz belőle, tud majd a napon sétálni, nem lesz éjsége. Erősebb lesz, mint bármik vámpír valaha. És ezért a szolgáit is magával viszi, és azok is szabadon mászkálhatnak a fénybe. Nem lehetnek ilyen hülyék, hogy ezt elhiggyék. Hát az, hogy megérdemlik attól, hogy nem biztos, hogy is kapják, de... És hány vámpírt kell feláldozni ezéhez amúgy? And you will be with us when the time comes. It's fate written in your very flesh. Igen, ez egy végzet és benne van a testébe van írva. Testébe van. De ha válaszol másodpercet, akkor... Mindjárt, mert én csináltam róla magamnak tékat. Print screen képeket. Nem tudom, ezért beküldted Discordra. De nem azért, csak maga a dialógust, amit beszél. Figyelmeztetni fogják, hogy eljöjjünk. And they'll be trembling in fear when they tell you. They're no threat to us. They have no choice but to do Cazador's bidding. Csak azt csinálják, amit Cazador mondja. Still though, a living vampire. És ő is elgondolkozott ezen a living vampire-ön. Who would be interested?
Kinek érdekelne? Ez a legnagyobb szabad. Szabad lesz, hogy a helyiségtől mehet végül a napon, nem kell hozzá tetkó. És ha ő emelkedne fel helyette, akkor szabad lenne Cazadortól is örökre. Kívül ez, mint hazugság. És azt mondja, lehetséges ez, hogy te vedd át az ő helyét. Hát lehetséges, de csak egy mód van rá, hogy kipróbál, vagy megtudjuk. És mondjuk, tudnia kell. Szembe kell néznünk vele. Na, megtaláltam. Majd jó, mondom, majd olvasom. Fejezd. Mondja, hogy veled olyan minden áll. I knew I was right about you. You're a true friend. And now we know he's skulking beneath his palace. És hát tudjuk, hogy a palotája we can take the hunt to Cazador. És ugye így meg tudjuk őt támadni. This place stinks of rat blood and despair. Menjünk, ez a hely bűzlik a patkányvértől és a kicsi veséstől. Na ugye, amit mondtam, hogy először legyen nálunk Astarion, csak nálad már nem triggerődött be ez a beszéd, mert nem volt velünk. Mellette se, az előzőnél nem volt velünk Astarion. Igen, és azért nem triggerelte tovább, és ugye én nem betriggert és csináltam a képeket. Ja, hogy ugye mondja Raphael, hogy az elefántcsont bőrödbe vésve van egy pokoli szerződés egy része, amely a földök, Mephisto és az egykori mestered Cazador szár között jött. A szerződés teljes terjedelmében kimondja, hogy Cazador egy olyan pokoli rituáléról beszél, amely olyan aljas, hogy még soha nem hajtották végre. A profán mennybe menetel ritusa. Csodálatos ünnepségnek érkezik, nagyon bonyolult, hihetetlenül ősi és teljesen őrdi. Ha teljesíti a ritust, akkor egy újfajta lényé válik, a vámpír aszcendiszenség. A vámpír formájának minden ereje felerősödik, és ezek mellett az élő luxusok is. Visszatérnek hozzá az ember kéredelmei és étvágy. És Astarionnál ellentétben nem lesz szüksége parazitára, hogy megvédjen. Igen. De a rituálnak is megvan az ára, mint minden érdekes dolognak. Lord Cazadornak számos lelket kell feláldoznia, beleértve az összes vámpír ivadékát, ha fel akar emelni. Az összes vámpír ivadékát fel kell áldozni? Igen. Képzeljétek el, mit akkor, amikor az egyik ilyen értékes ivadéka egyszerűen el. Az egyetlen hiányzó összetevő az... Te vagy az utolsó darab, amire szüksége van a rituálék befejezéséhez, sebb helyeit kötnek hozzá, a lelked elindít egy nagyon halálos hullámot, amit Cazadornak elhozza maga a kicsavart. És ez tragikus és foghíjas, barátom, ennyi. És most, ha megbocsátasz, máshol van dolgom. Szóval akkor azért van szüksége Astarionra, mert ő az egyetlen, aki nincs ott, és ő nem tudja elindítani a özét. Rituálit igen, mert az összepadéket. Basszus, kurva. No, még ezt csináljuk meg. Melyiket? Itt vagyok fent, feljössz a létrán. Ja, bemenni a szobába? Igen, bemenni a szobába. Nem tudom, mi van a kulcs. Hol van? Nem tudom, hogy te hogy tudsz bejönni amúgy. De bazd meg, nem találom azt a kurva létrát, pedig tudom, hogy itt van valami. Hol vagy? Itt vagyok még, mert nem... Rá tudok nézni. A másik falon van, mint ahol vagy. Ugyanabban a szoba részben, a másik falon. Itt az ajtó mellett. És akkor a szekrényre csak rá kell kattintani, és átjössz a másik szobába. Ja. Remélhető. Hulla. És itt a
Itt ez a papír a névek listájával. Ez kellett nekünk. És itt van rajta Father Lorgen. És Stelmane is. Duke Belly Stelmane. Cora Highbury. És akkor ez most frissült, és most kell majd visszamenni ezzel Valériához. De még... These tunnels were full of shapeshifters. Father Lorgan's name is written here too. Staying in a brothel. Listen, it's got private rooms, music, and all-round pleasant folks, from what I've heard. These tunnels were full of shapeshifters. Father Lorgan's name is written here too. Jó, sikerült. És nem tudok rákattintani, of course. Notice some blood has pooled on the wooden floor. Némi vír van a földön. Melyikre kapunk többet? Investigationre. Nem tudom, hogy. Megvan a 10. You notice the blood's source. A body hidden under the bed. Van egy holttest az ágy alatt. Most kihúzzuk és beszélni lehet vele. Ó, na itt egy jelentés. És utána kell Valériához visszamenni. The corpse regards you lifelessly. Hogy hagytál? Ja, saját fia ölte meg. It's to be expected. Some families just don't get along. Igen, nekem itt nem volt Astarion, hogy ilyen hülyeségeket mondjon. Miért tölte meg a fia? A második. Megtalálta a titkát. Az ő híres fia. Miért? És akkor mi volt a titok? Ki a fia? Embereket ölt meg lassan, így is élveztek. Azt kérdem, hogy néz ki? Mi a neve neki? Neve kell? Dolor. És már csak egy kérdés van. Ki a következő célpont? Vagy hol talált meg? Ja, de ezt nem tudja. The spell's power wanes. You can ask no more questions. Kérdés volt. Ugye megkérdezheted, hogy hol találod meg a fiát, hát ő nem tudja, mert halott. Hát tudom. És van nála egy kulcs. Szóval. It's identical to the one held by that corpse in the tunnels. Ja, ennek a szobának a kulcsa. Ez teraszra visszakészítem. Ingredientek. We are not staying in a brothel. Miért lehet mi még cuccot elolvasni? Nem értem, csak felvenni tudom. Utána át kell olvasni. Ez egy medikál... Ja igen. Leírja, hogy lehet legjobban felvágni egy izét.
valamit, ami nem állat. Aj, nem jobban raktam, tutira. Hol mész már? Never wanted the easy path. Meghaltál? Mit csináltál? Nem. Hülye helyre, nem oda akartam ugrani. Here goes nothing. Azt láttam, hogy a földön fekszem. Ja, hát. Leszettem a fél HP-mat. Mi van? Mit látod? Ki? Mi? Nem tudom, azt mondta lézel, hogy van ott valami, és kaptunk 75 XP-t. Nem tudom, mire mondta. Na mennyi beszélj Valériával? Mennyi beszélj akkor Valériával? Beszéljünk Valériával. Lista kell neki, és akkor már elhiszi, hogy tényleg gyilkosság van itt. I presume you've found something interesting to discuss, if you're interrupting me találtunk, ha megint itt vagyunk már. Találtunk egy másik hullát. You're telling me more than one person has been killed? Több mint egy ember Baldurs halt Gate? meg. Baldurs You Gate-ben. must have something better than that. I need hard evidence and a motive. Why would someone else kill Lorgan? How can we be sure it wasn't Brilgor? A Baal plot? You as well? Devella's been harping on about Baal for months. Fancies herself something of an expert. I assumed it was just a bunch of conspircy codswallop and fear-mongering. But she's been unusually insistent about this one, even for her. Fine, I'll bite. What's your theory? Azt mondja, hát jó van, úgy csinálom, mintha érdekelné, mit mondok. És mondjuk, hogy ez nem csak teóri, itt a proof. No need to wave documents at me. Előbb azt mondta, hogy mutassuk hát dokumentumot, most azt mondja, hogy ne levettessük meg a papírokat. Since you seem to be on an obnoxiously similar wavelength, why don't you seek her out? She'll be at the Elf Tavern. Show her the list. I'll stay and inform the fist here. Oh, and you'll need this pass. It'll give you access to the lower city. És adott nekünk egy belépőt a Lower City-be, és iszal nagy semmit, mert nincs a szájában. What are you waiting for? You've a bloody conspiracy to solve. Move! Mire várunk még? És most húzom, ugye? És ja, kaptunk egy paszt. Steel Maker. Ez minek számít? Long rest-enként egyszer használható csak. Ja. De visszaadhatod, még használom. Hol visszaadom? Sármi kell. Hova lettél? Itt vagyok az után.
Most nem tudom, hogy Jehirával végigvitted-e a párbeszédet, mert ugye ő itt mondja, hogy találkozott ezekkel itt bent. Jehira, igen, azt szerintem igen. Ha majd beszélgettek a veskedővel, akkor Jehirára kell hivatkoznod, de nem tudom, hogy előtte ki kell beszélned az egész dialógus. Szerintem. Hát, annyira mérget nem benne. Féleképpen is vele oda is jutni amúgy. Hát igen, de nem... Lore szerint nem árt, hogyha beszélsz vele. Hát tudom, meg amúgy lassan neked idő van, nem? Már egy órája megyünk. Stream is tart egy órája, hogy azt megtartatjuk következőre. Hát nekem 8, ahogy gondolod. Még azt gyorsan akarod csinálni? Mondom, hogy nekem 8. Jó, most neked nem kell korán kelni, mind nincsen holott. Nem, hát. Még munka. Jó, én abban vagyok, hogy vasárnap mindig ilyenkor már lőjük lefelé, mert neked már ugye éjfél van, azt dolgozik, ja? Na állj, akkor bemegyek megbeszélni, nézem mit szól Jahira, még a táborba. Szerintem aztán végigvettük azt a beszélgetést, végigvittük. Amikor mondja, hogy keresd meg őket? Igen, várjál. Már mindjárt kiderül, csak beszélgetni kell vele. De a izénkig mennyi a Jehirának, a társaknak a questjére, onnan választ ki. Hát completed. Companionsba... Hát akkor nincs még ott Jehira. Nincsen. Izénak van, Gityankinak van. Astarion Spawnkin spoke of. Astariannak volt. It seems his master has prepared their homecoming. You think me lonely? In truth, I prefer travel in a small pack such as this. Unburdened by numbers, we're free to act rather than react. A little like the old days. With allies, every bit as peculiar. Give or take a few tadpoles. Then ask. Hát, That speaks well of your taste. Ezért nem találsz meg te I've heard my share of bad ballads about things I never did. If you have questions, ask. Just don't expect my answers to rhyme. Miért kéne, hogy vizéljen? It was Baal alone we faced in our time. And bad as that was, he had no elder brain for a lapdog then. És nem volt ugye akkor az help won't come from the history books or from any old tales I can spin you. This is your story to write. There. Have I fulfilled my role as your wise and wizened elder? Don't tell me which. Against all life experience, I would choose to assume the best. Ask it. De ennyi van. More than I would like. Többet oda in my youth, I was a brief and very much unwilling member of a colony's hive mind. I felt the way they think, saw the world as they do. Foul, unnatural creatures who find the foulness in us and twist it to their will. Then, who am I speaking to? You have far more experience than I. De kivel beszélni, nekünk sokkal több tapasztalatunk van. Én ugyan még a sajátom is, meg is akarjuk tartani. You remind me of another I knew, marked by forces beyond their control. The gods can grant power or strip it away, but so long as your will remains,
You have the only weapon you megvan, az egyetlen fegyvered. Összetem végigvettük azt a küldetést, és az eddig nem jön be még így. Majd ezután fog bejönni, amikor oda megyünk, és ugye ott kiderül, hogy már nem mindenki olyan, mint amilyen volt. Nem, de a fegyverkovácsnál, amikor fölmegyünk, beszélünk, akkor Jehirára kell hivatkozni, és valamilyen be kell triggerelnie az, hogy az a följöjjön. Mondom, hogy szerintem az már volt. Ez Baldurs Gate, Tartarus. Mi van mindig a... Nice, szó nem volt. Nem tudom, miért voltak, már kinyitottuk. Azok a küldik csak akkor tűnik el, hogyha már befejezted. Itt a High Harper. Itt van, itt a küldetés. Csatlakozott a izékhoz, Baldurs Gate kéne mennünk, hogy megtaláljuk a többi emberét. Hiszed, a küldetés megvan? Meg, ha benne van, akkor már jó, akkor be. Az előbb még nem volt ott táj. Szerintem ott volt akkor is. Azt tudom, melyik az az épület amúgy. Hát itt vagyok nála az épületnél. You taking charge of your pleasurable No, he merely offered patronage. The Gondians built the steel watch. Yes, but they were Gortash, which makes him the inventor. Welcome to Danthilon's dancing axe. Our stock isn't used. It's tried and tested by the finest adventurers. Nem használta fegyvereket, csak tesztelték a legerősebb, legügyesebb kalandozók. Csahira küldött. Harpers! I'm afraid I serve a grubbier class of clientele than that. More chancers than champions, if you take my meaning. Present company excluded, I'm sure. No, I don't know any, Jahira, was it? Első nem. De itt nem vele kéne beszélni valami körrel? I knew it. I knew she wasn't dead. Hogy nem halott. Fine, yes. You have the right jó, place. erre jöttünk. Where's the leaf flicker herself? Hozni kellett volna magunkkal. She wouldn't have revealed this place otherwise, which makes you one of the rare breed she does trust. Here's the key. The others are below, and bearing bad news by the looks of it. Time to trade. Thank you. Daisy van nálunk, nem baj, Astarion. Nem baj. Perspection kell majd úgyis lenn, hogy rájöjjé, hogy hazudik úgyis próbálja olyan nyelven mondani, hogy dolgokat, hogy rájöjjé, hogy azok alapváltók. Nem megyek le annyit először. Azt hiszem, még nem triggereli be, ha lemegyünk egyből. Szerintem sem. Csak ha közelebb érünk hozzá. Akkor megvárom, hogy mindenki lejön. Bazd meg, hát hadd menjek már le. Az nem úgy működik. Nekem is ez van, csak ugye nekem csak rá kell várni. Hát szétválasztom őket. És ez a Harperrel beszélünk. I'm not Jahira. De nem Jahira vagyunk. Hú, észrevetted? Mi?
I was hoping to greet the High Harper beneath Salona's tears. You have the lad a little nervous. You're the one that toppled Ketherick out in the Shadowlands, no? És inside field. De van detect szót. Szóval mi vagyunk, akik kinyírtuk Kethericket a Shadowlandbe. Van egy sandaljunk, hogy az nem fog működni. Csó, bazd meg! És nincs írva. Miért ilyen szerencsétlen ez a kibaszott karakter állandóan húzamba? Nehogy ráerülj ilyen narancssárgára. Surprise vagy te is, meg a fő karakter is. Nagyon jó. Hogy csak lézel meg. Ezért nem, ők messze voltak. Mire ne lőjek rá? Ja, a sárgára, tudom, az velünk van. Na, az meg most ezek meg fogják ülni. Ritka nyomorék egy karaktered van, én nem tudom mit csinálsz vele, de hogy ez... Ennyire nyomorék hogy tud lenni? Vajá. Ó, és nincsen izé... Ha oda rohan közével, azt... Csinálok valamit. Short restenként, ez mi ez a... De dobjad ezt a fegyvert, mert sokkal többet sebzett. Duplázódik, meg rajtad van a duplázó bőrű is. Úgy dobálom. %90 ilyen talán. És visszajött. És ha ezt baszom hozzá ki előttem, a másik le fog repülni, vagy nem? Hát csak úgy kell dobni a fegyvert mindig, hogy izé tiszta legyen a terep. Tudom, az visszajött hozzám. Ne tudjon elakadni. Visszajött hozzám, abban nincs gond. Jó, csak mondom, hogy arra mindig figyeljél. Tudom. Tudom, ne úgy, mint az előbb, amikor a sziklaútban volt. Csak olyan tudod. Protection from missiles. Hát az közel kell, hát... Az nekem meg fél életem. De jó. Mi? Nekem meg fél életem is van ráadásul. Jaj, azt mert csak egyszer lő. Hogy gyönge ízid van. Hát nem fejlesztettük meg, nem tudom mik vannak rajta. Execution, nem? Mennyi HP? Ha nem kell arra execution. Az meg, azt néz. Változik. Hát most téged kérdez, ez megízi. Fordó is volt, bazd meg. Harolhattan nyugodt. Hunter-nak. Ezt nem tudta megölni? Nem ám. Maradt rajta, hogy 4 HP. 6 HP. Na, most már megint mindenki kijön a fő de egy nyomorék kezdés volt, bazd meg. Kurva ebben. Ez egy nagyon jó volt. A nyomorék egy karaktered van. Mi van? Miért nem tudom?
Ezt nem értem. Ó, persze, hogy ne. Nem engedett bazd meg használni azt az ígyet, bazd meg, amivel le tudom őket easy lökni. Nem röpültek le. De nekem van olyan ígyem, amitől erről nem engedi használni, és nem értem, hogy miért. Én sem értem, hogy mi folyik itt, mert ezével Astarionnal nem tudtam használni a Sneak Strike-ot. Én nem úgy nézett ki, mintha valami vözéje lenne ellene, vagy mit tudom én. Where do I go from here? Majd én. Én tudom használni. És nem működik. Megmenekült előle. Ne basszál fel. Seems like the best way. Ezeket fog kezdeni. Shapeshifter assassins. Makes it hard to trust anyone. Need to find a way forward. Túlélte a gyerek. Supply pack. Wish I had a bag of holding. Wearing armor to meet my mother and father. Something good here, I hope. Levél. Tárgyal sokáig Harper bosokat viselnék, Oren kivette az parancsot. Hölgyétek meg, Hilde Krón. Ez a Krón. Árulót. Ja, ezére gondolom, a Jahirát akarták megölni. A Jahirát várták, hogy jöjjön, és Jahirát akarták megölni. De mindjárt elmondja ő. Thank you! Mi volt ez a Salem Steel's Nonsense? Ja, az volt persze. Az volt a jele, amit nem ismertem. That's more than the others can say. You're the one High Harper Jaheira sent. Igen, mi vagyunk. Igen, de azért vagyunk itt, hogy segítsünk. Thank the gods. You're the first friendly face I've seen in days. Én vagyok az első barátságos arcot napok óta lát. The others. Többiek mind meghaltak, vagy szétszélettek. Ugye Jahira küldött nekik utasítást, hogy legyőztük őket. És azért felbíztat őket, hogy próbálják megkeresni a kultistákat itt a városban. És egy ideig jól ment, amíg elkezdtek megváltozni. És nem, végre vagy dobás sikerült, basszus. Rashomar az van keleti nép, akik a vad emberekről híresek, és a boszorkányokról, akik uralják őket. The High Harper didn't tell you. Ha Jahira nem mondta el nekünk, akkor ő sem fogja. It's not my place. Just tell her this. Csak mondjuk el neki ezt, hogy nem folytatja a vadászatot.
Whatever the cult has done with the Rashimar, bármit csinált a kult a they do not want him Rashimarra, found. nem akarják, hogy megtalálják. Ugye őt kell majd kimentenünk. Tudom. Nem szabad megölni, mert különben ugye híre megsértődik. Aztán megtaláltam azt a kickót. Circularis notes. Ez a gyerek hol ment ki? Te valamit elloptál? Én? Miért? Hol? Hát már engem itt megállítottad ez a... Sounds like you've left some bodies to bury. Plus side, Enthal pays overtime. Nekem azt mondja, hogy ugye hagytunk egy pár hullát, amit el kell temetni, és hogy ez elég plusz munkát fog nekik jelenteni. Nem szoktam olyanokból kiszedni, ami piros. Tudom, csak elolvasom a izét, de ellop nem szoktam. Jön nálad is. Alapra nekünk kiderült, hogy a váltott gyilkosok. Igen, alapváltó. Na. Itt van a gnómoknak meg a törpéknek a nyila. Az akkor jöjjön, mert már máskor elmegy a stream, tehát vagy szünetet kell tartani, és akkor nyomunk még egy órát. Vagy befejezzük. Hát én talán mehet még. Jó, akkor szünet. Akkor tartsunk egy rövid szünetet. Kereskedsz. Nem, igazán nem kereskedek, minden rohadt drága. Jó, akkor is szünet, mindjárt jövünk vissza.